Szerintem úgy a legegyszerűbb, meg talán a leghasznosabb hasonlattal úgy tudok élni, hogyha ugye a humán magánegészségügyet hozom például fel. Azért nagyon nehéz ugye reálisan látni adott esetben gazdiként az árviszonylatát egy vizsgálatnak vagy egy kiegészítő diagnosztikának, mert azért az nem közkincsé tett információ, hogy mondjuk adott esetben egy digitális röntgen gépnek és a hozzátartozó járulékos berendezéseknek az ára az ma már mondjuk 5 és 10 millió forint között mozog alsó hangon, illetve a fölött, tehát hogy viszonylag nagy investációval kell dolgozni egy átorvosi rendelőnek ahhoz, hogy korrekt diagnosztikát tudjon nyújtani. Ez ugye a kiegészítő vizsgálatok esetében igaz, tehát ott meg kell vennünk egy gépet, például egy röntgengépet, vagy adott esetben mondjuk egy ultrahangépet, tehát ennek sem titok az ára, 5-6-7 millió forinttól fölfele 20-25, gyakorlatilag bárhány millió forintig terjednek a gépi beruházások. Nyilván ezt senki nem rövidtávú megtérülésként vásárolja a cégnek, de ugye azt azért bele kell kalkulálni, ezeknél a gépeknél van amortizáció, tehát nyilván sajnos ez nem örökre fog tartani, hanem ugye megvesszük egy élettartamra a gépet is, és valahogy abban az élettartamban ennek nyilván el kell jutni addig a fázisig, hogy kitermeli első körben az árát, utána pedig hát ideális esetben ugye egy cég esetében nyilván profitot is várunk tőle. Ugye ez a kiegészítő diagnosztikát gépi formában is igénybe vevő terület. A másik oldal ugye mondjuk egy fizikális vizsgálat. Tehát egy fizikális vizsgálat, ahol a tudásunkat és körülbelül a kezünket és egy fonendoszkópot használunk, ott igazából az anyagi beruházás az részben a tudásunk. Nyilván nem a fonendoszkóp lesz az, amelyik magyarázza a vizsgálati díjnak az árát. A másik, amit én nagyon fontosnak tartok, hogy nem mindegy, hogy mennyi ideig tart egy fizikális vizsgálat. A fizikális vizsgálatnak 2 része van. Az egyik az, hogy megfogom a malacot, manuálisan átvizsgálom, nyilván különböző következtetéseket vonok le. A másik része pedig az, hogy elbeszélgetünk a gazdival, hiszen az állat nekem semmilyen egyéb információt nem fog szolgáltatni, csak azt, ami ugye a testén látszik, vagy kitapintható. De ugye ott van a gazdi, a kis állatunknak a szócsöve, aki például el fogja mondani, hogy hogyan tartja, mivel eteti, hogyan társította, milyen idős, mióta van nála. Ez egy időigényes folyamat. Tehát ugye azt nagyon szem előtt kell tartanunk, hogy egy fizikális vizsgálatnak a manuális része az adott esetben 5-10 perc alatt kivitelezhető, de a valódi információnyelés az a gazditól történik, és ez az izgalmasabb, tehát ez az időigényesebb dolog, nehéz szó. Nyilván én azt gondolom, hogy ez legalább olyan fontos, mint a fizikális vizsgálat, kis túlzással, hanem fontosabb. Tehát ha a gazdit nem partnerként kezeljük, és nem beszélgetünk el vele dolgokról, az állatával kapcsolatban, akkor egy csomó olyan információnak hiány leszünk, ami elengedhetetlen ahhoz, hogy az állat az gyógyulni tudjon, vagy adott esetben mondjuk kiderüljön, hogy mi a baja.